Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést csinálok, úgy, ahogy szoktam. Van az én olvasatomban van az a pár, akik együtt élnek, a mindennapjaikat életvitelszerűen együtt élik, és van az a pár, akik energetikailag kapcsolódnak, és nem élnek együtt minden nap, még akkor sem, hogyha mondjuk közös munkahelyen dolgoznak, és ott minden nap találkoznak. És van a személy, aki mind a két kapcsolatban ugyanaz, ő a középső személy, ő az együttélőtárs, és ő a harmadik fél, a harmadik személy, aki ebbe a kapcsolatba, az együttélő kapcsolatba harmadikként beérkezett. Ahogy az utóbbi időben szoktam, két részre osztom, hogy élvezhetőbb legyen, befogadhatóbb legyen az információ mennyisége, és most az első rész következik, amikor megnézzük azt, hogy mi a helyzet jelenleg a kapcsolatokban, hogyan vélekednek egymásról a kapcsolatban résztvevők. Úgyhogy neki is látunk, tehát az első kérdés az, hogy az együtt élők kapcsolatában mi a jelenlegi helyzet, mit tudhatunk meg az együtt élők kapcsolatáról pillanatnyilag, milyen az a kapcsolat most. És természetesen minden mást is mondok, ami még ilyenkor jön. Most még fogalmam sincs róla, hogy mi minden fog érkezni. Mi van az ő kapcsolatukban most? Lehetséges, hogy itt valamiféle megállapodást kötöttek ők. Az is lehet a háttérben, hogy kiderült a harmadik személy léte, és hogy van ez a másik kapcsolat is. És ennek eredményeképpen létrejött egy megállapodás közöttük, mert veszélyezteti a kettejük kapcsolatát, amiből az is következik, hogy itt azért, és a reménységlapja van középen, hogy tulajdonképpen mind a ketten valahogy meg akarják ezt a kapcsolatot tartani, de hát eléggé düledezi ez a ház, ami az ő kapcsolatuk háza. Rengeteg vita van a hétköznapokban, talán még az is lehetséges, hogy olyan szinten nem tudnak megegyezni, hogy ki mit csináljon, hogy egyáltalán hogy tudjanak egymás mellett létezni, és mégis ott van a háttérben valamiféle megállapodás, de meg tudjuk, illetve legalábbis remélem, megkérdezem azt, hogy milyen megállapodásról van itt szó. A levélre kérnék szépen. Igen. Tehát, hogy a látszatot tartsuk már fent azért, hogy itt van érzelem ebben a kapcsolatban, és a vállás elkerüléséért. Ezt most nagyon-nagyon jól mutatják itt a lapok. Tehát, hogy ez a megállapodás, ez tulajdonképpen egy áthidaló megoldás, hogy elkerüljék a vállást. Bármint ahogy mondtam, a többi lapból azt érzem, azt az energiát lehet érezni, hogy ő bizony hát az elviselhetőség határát súrolja az, hogy ők milyen nehezen élik meg a mindennapokat együtt. Na nézzük még itt a bosszúságot. Rengeteg akadály van, de leginkább anyagi természetű. Az, amit ők pillanatnyilag nem tudnak elképzelni, hogy hogyan tudnák megoldani a vállást. Azt hiszem, hogy ez az a kényszerítő erő, amiért egyikőjük, vagy mindkettőjük mégiscsak ezt az elviselhetetlent választja itt, mármint hogy ezért van itt a megállapodás. És tudjátok, most az egy asztrológia ábra jelent meg előttem, amit
mostanában néztem, és ott kifejezetten az lenne a cél, ott is egy ilyesmi kapcsolódásról van szó, ott kifejezetten az lenne a cél a meglévő társnak, hogy ő megtanulja az elengedést. És ez a legnehezebb, és amikor ilyenkor Skorpió felszálló holdcsomóval, ott az a feladat, hogy megtanuljuk a különböző szintű elengedéseket, és egy ilyen hármas kapcsolat létrejötte, az nagyon is egy ilyen tanító leckét hordoz magában. Egyrészt az elején meg kell tanulni elengedni a nehézségeket a másikkal, mert hogy, mint ahogy mondtam, itt nagyon nehéz együtt élniük. Lehet, hogy eleinte is, vagy lehet, hogy a kapcsolat egészében is már nehéz volt, és most ez csak kicsúcsosodik azzal, hogy beérkezett a harmadik személy is ebbe a kapcsolatba. És ez az első lecke, és aztán a legvégső lecke tulajdonképpen, hát ott abban az esetben az, hogy magát a kapcsolatot el kellene engedni. Hát, hogy aztán majd ő meg úgy dönt el, vagy sem, az majd az ő döntése, mert hogy hiába látszik az, hiába mondom én ebből a lapokból is, hogy mi lenne a célszerű, a szabad akarat az érvényesül. Ezt tudnunk kell, hogy meg van írva előre a sorsunk, de döntési lehetőségek sora van, és utána nekünk kell viselni, hogyha úgy döntünk, annak a következményeit. Ez az, amitől felnőtté válunk, ez az, amiért ezek a hármas kapcsolatok többnyire létrejönnek, hogy az egyes személyek, ők még nem igazán felnőttek érzelmileg vagy viselkedésileg a kapcsolatokban, és a háttérben ez a Szaturnusznak az energiája, a felelősségvállalás energiája is, illetve annak a hiánya van, és ezért van például az elengedés megtanulása is. Na hát itt megint ez jött magyarázatképpen ehhez a jelenlegi helyzethez, hogy ezért van itt ez a lecke, ez a háttérlecke, ezért élünk. Tehát nehogy azt tudjuk, hogy az életünk csak azért van, hogy itt élvezzük az egészet, meg hogy csak azért szenvedünk, mert rossz hozzánk a Jóisten, de hogy is így szeretve tanít bennünket, és hogyha mi hamar meg tudnánk engedni azt, hogy nem a látszatvilág látszat szabályainak akarunk megfelelni, hanem az isteni szabályoknak, akkor sokkal kevésbé lenne fájdalmas az élet. De megnézzük, hogy a másik kapcsolatban mit lehet tudni az ő kapcsolódásukról, milyen energia van ott. Ott milyen energia van. No hát itt egyértelmű, hogy itt is egyfajta bizonytalanságot látunk, de itt sokkal inkább azt hiszem annak a hatása érződik ebben a kapcsolatban, amit a másikban láttunk. Tehát, hogy ott a középső személy nincs még felkészülve arra, hogy ő egy új kapcsolatot el tudjon képzelni magában, illetve el tudja képzelni, hogy azt anyagilag hogy tudja ő megvalósítani. És ez a bizonytalanság rányomja a bélyegét erre a kapcsolatra is, mert itt meg az mutatkozik, hogy azt nem tudja elképzelni, amiatt bizonytalan, hogy hogyan tudnának ők együtt lenni, anyagilag is milyen nehézségekkel néznének szembe, hogy milyen lenne az ő jövedelmük, honnan lenne, szóval, hogy ilyen gondolatok, ilyen energiák vannak itt jelen. Na nézzük a bírót. És itt lehet az is szóba kerülhet, vagyis gondolatban mindenképpen, a középső személynél akár, hogy azt nem tudja elképzelni, hogy ő csak úgy oda költözön, mondjuk a harmadik személyhez. Pillanatnyilag ez ő neki teljesen szokatlan. Na ez is egy ilyen feladat lehet, mint ahogy az előbb mondtam itt az elengedésről,
hogy azt is tanulni kell, és itt is lehet egy ilyen, hogy így egyfajta alárendelődés az, amikor én hozzászoktam, hogy nekem van egy saját házam, és utána pedig egy szörnyű helyzetből úgy tudok kihátrálni, hogyha egy másik személyhez beköltözöm, és ott nekem kell alkalmazkodni, és akkor ez megint egyfajta ilyen, hát alkalmazkodásnak a tanulása folyamat, de ez is a felelősségvállalásról szól, amit az előbb mondtam, tehát ott is meg kell tanulni az, hogy én bizony alárendelődöm bizonyos helyzetekben, alkalmazkodok, és ez lehet, hogy korábban nem volt így, lehet, hogy a meglévő kapcsolatában például a középső személy egyfajta uralkodást is csinált, még akkor is, hogy ennek más téren nagy árat fizetett, de arról nem akar lemondani, és itt ez az, ami miatt dilemmázik. Na nézzük még itt az utazást, hogy milyen cselekvésre számíthatunk itt azért. Lehet, hogy itt azért vannak ám a szenvedélyes vágynak vannak megnyilvánulásai, tehát hogy így beszélnek róla, akár tervezgetés is lehet. Nem biztos, hogy erről, hogy hogyan lesz a közös életük, hanem valami másról, de mégis ezt ilyen nagy közös szenvedéllyel, közös energiával tudnak valamit tervezgetni, beszélgetni, akár arról is, hogy hogyan lehetne itt anyagilag ezt a kapcsolatot működtetni. Na megnézzük akkor, hogy milyen gondolataik vannak. Egymás iránt kettőt fogok kérni. Először az együtt élők kapcsolatában mit gondolnak egymásról, ez a kérdés, és a társ, az együtt élő társ gondolatára kérnék szépen kettőtől, hogyan gondol a középső személyre. Ezért most a kérdésem. Hogyan gondol ő és a középső személy a társára? Na, hát itt mondhatnám azt, hogy itt a társ részéről a gondolataiban megjelenik, hogy az érzelmekről kommunikál. Na de ki? Megkérdezzük ezt, hogy ki kommunikál, kinek és mit. Na, lássuk a szerelemre mi érkezik, hogy ki kommunikál ezt az érzéseket. És az üzenetre itt két eset lehetséges, hogy az egyik esetben a társ valahogy szerette ezt a középső személyt, és még mindig ott van ennek a csírája a nyomokban, jó mélyen elrejtve, és időről időre ez mint egy reménység újra kicsírázik benne, hogy talán lehetne még ebből a kapcsolatból valami, talán jó is lehetne, ugyanakkor pedig, amikor ez így szárba szökken, ez a remény, akkor szembesül a valósággal, hogy de hát, és akkor sorolja, hogy mi nem, és ami legnagyobb félelme az, hogy mi lesz a családdal, mi lesz a házzal, mi lesz a vagyonnal, és itt lehet, hogy itt a középső személlyel kapcsolatos gondolatait ez a kavarodás tölti be, hol ez, hol amaz, és van, akiben mondjuk már elmúlt ez a mély érzelem, és csak a jelen sivárságát látja, és reménykedik abban, hogy valahogy ez mégiscsak megoldódik. Az ő esetében ennyivel, hát mondjuk egyszerűbb, nem ez a hullámvasút, hogy érzelmileg még mindig képes a középső személyre állhatni, hanem ő egyszerű puszta megfontolásból, racionalitásból tud itt maradni. Valamilyen szinten lehet, hogy neki könnyebb, bár én nem tudom, megítélni, de
de lehet, hogy ez ugyanolyan nehéz. És akkor megnézzük, hogy a középső személy, ő szerinte, ő úgy gondol a társára, hogy értékes, és ez a megállapodás, amit ő kötöttek, azzal ő most nagyon is elégedett. Na nézzük itt a pénzt, az anyagiakat. És a levelet is. Azért is elégedett, mert talán a múltban jobb volt az anyagi biztonságuk, és most hát éppen rájuk jár a rúd, vagy a középső személyre, tehát valamelyik őjük most éppen nem olyan jól tud keresni, mint korábban. Én inkább most a középső személy jövedelmi helyzetére érzékelem, hogy ő neki ingott meg, és emiatt most, hogy itt maradhat, vagy hogy ez a megállapodás kettejük között létrejött, ez egyfajta stabilitást ad neki, bár tudja, hogy ez csak látszat, és tudja, hogy ez amikor úgy igazából őszinte magával, akkor azt látja, hogy ez a kapcsolat már rég nem működik, rég eltávolodtak egymástól, és itt ami miatt ők együtt vannak, az hát messze van az igazságtól, messze van az őszinteségtől, és tehát ilyen pillanataiban ő magához őszinte, ő magának bevallja, hogy ez már nagyon-nagyon nem működik, de ez nagyon jó, hogyha már ő idáig ért, mert ha neki az a feladata, hogy felelősséget vállaljon, akkor ez az első nagyon fontos lépés hozzá. Na megnézzük a másik kapcsolatban, hogy a középső személy és a harmadik személy között milyen gondolatok vannak egymás iránt. Először a középső személy, hogy gondolkodik a harmadik félről, kettőt kérnék erre is, hogy gondolkodik róla, és a harmadik személy a középső személyről. Hát a középső személy úgy véli, hogy ez a harmadik fél, akivel ebben a kapcsolatban van, ő egy roppant értékes valaki, ő a szerencsehozó a számára, ő az, aki úgy látom, akiben bízik, hogy meghozza a szerencséjét, és akkor nézzük itt a pénzt. És a szerencsét is. Igen, mert lehetséges, hogy őt valahogy így arra a múltjára emlékezteti, vagy azokat az energiákat éli meg ismét vele, amikor ő nagyon produktívnak érezte magát, nagyon is érezte magában azt a lendületet, amikor úgy sikerélmény következik, valahol ugye az ember tudja, a zsigereiben érzi, hogy most akkor amiben belefogok, akkor ez most sikerülni fog, és ezt a fajta hitet tudja neki átadni, vagy ezt a fajta érzést tudja benne megjeleníteni, ez a harmadik személy. És itt nagyon fontos a harmadik személynek elmondanom, hogy bizony ez a harmadik feles kapcsolódásoknál, a hármas kapcsolatoknál a középső személy szinte mindig emiatt keres harmadik félt, szinte mindig emiatt kacsingat ki a meglévő kapcsolatából, mert ott nem kapja meg ezt az érzést, hogy ő számít, hogy ő ügyes, hogy ő bátor, és lehet ez nő vagy férfi is, a középső személy, mindegyik, mert a középső személy, ha nő, akkor a harmadik személytől azt kapja, hogy ő milyen csinos, hogy milyen ragyogó, a rajongást kap így a másiktól. A férfi, ha meg férfi a középső személy, akkor ő pedig a férfiasságával, az alkalmasságával,
a személyiségének az erősítésére, tehát az ő nap jellegének a ragyogtatására kap így visszaigazolást a harmadik személytől, ezért keres harmadik feles, vagy harmadik felet a kapcsolata mellé, mert ezt nem kapja meg otthon, és ez a kulcsa, hogy ezt hosszú távon tudja neki biztosítani a harmadik személy, vagy nem. Mert ha nem tudja, akkor az egy elhúzódó, hát az élvezetek kiélésének a kapcsolódása lesz. És itt ez lenne a lényeg, hogy ezt értsük, hogy ez van a háttérben. Ezt lenne jó tudatosítani mindenkiben, hogyha ilyen kapcsolatba keveredik, akkor ezt ő magában nézze végig, harmadik személyként is, és középső személyként is, meg társként is, mindenkire érvényes ez, hogy itt ez a valódi probléma a háttérben, ez a valódi megoldásra váró dolog, és ha ezt nem tudja megoldani például a társ, akkor el kell engedni, mert akkor ez csak az mostani állapot, és holnap után újra megismétlődik, meg egy év múlva újra, és újra, és újra, mert ez, amíg nem lesz megoldva, ez a középső személyt ott fogja bántani belülről, mardosni, és mindig lesz egy harmadik, akit próbál keresni. Miközben a harmadik személy úgy gondolja, hogy az a változás, amin a középső személynek át kell mennie, az nagyon nehéz, és talán túlságosan is megbetegíti, vagy túlságosan is nagy áldozatot követelne így a középső személytől. Na nézzük még, mit tudunk a halálról. És mit tudunk itt a betegségről. No, hát azt lehet látni, hogy itt a harmadik személy úgy gondolja, hogy a középső személynek nem teljesen tisztázottak az, hogy mit szeretne az élettől, és ezért nem tudja, hogy mi az, amit hátra kellene hagyni. Ezért nehéz a hátrahagyása, mert hogy a középső személy még nem tisztázta le magában teljesen, hogy mit akar az élettől. És tulajdonképpen ez az egész ő gondolata, ez az egész erről szól, hogy itt van a kapcsolat, és akkor így a jövés-menés megjelenik, eltűnik, ez van a háttérben, ezt valahogy érzi és tudja ez a harmadik személy, és akkor itt visszautalok arra, amit az előbb mondtam, hogy viszont ezt te tudod harmadik személyként befolyásolni, mert azért jön hozzád, amit az előbb elmondtam, ezt sokszor hallgass meg újra és újra, hogy megértsd, mert a kapcsolat, egy hármas kapcsolat alapja és kiinduló pontja és megoldása az. És a minden más az csak mellékduma, a háttérben az van, hogy a középső személy keresi önmagát, keresi az ő létezésének az értelmét, és a harmadik személytől várja ezt a megoldást, és ezt kell, de a megoldás nem olyan, hogy elmondom neki, hogy figyelj, én szerintem ezt kell tenned, erre nem kíváncsi, mert nem lehet a másik helyet dönteni, hanem az érzést kell neki tudnunk megadni. Mindig a másik, a társnak, ő is olyanra vágyik. Ezekről, és hogy ez hogyan lehet, meg mi van a háttérben, ezekről beszélek az elengedés ingyenes, ami 2 hetente van, és most hétfőn is lesz, ezekben az élő bejelentkezésekben is, a tagságokhoz tartozó élő bejelentkezésben is, ahol például a középső személy és az ilyen kapcsolódásban résztvevőknek az érzelmi sérüléseit gyógyító belső gyermek és a kapcsolati traumákat és magában foglaló tagságok élő videóiban beszélek, feladatokat
önismereti megoldásra váró, hogy hogyan lehet magunkat gyógyítani, azokat mind-mind elmondom ezekben a videókban. Lehet kiegészítésként kérni akár hozzám személyes egyéni beszélgetést is. Van, aki ezt kéri, és van, akivel ezt így csináljuk, hogy ott azt meghallgatja, és akkor utána beszélünk, mert hogy például a 20 perces, a 3-as szintű tagsághoz egy 20 perces ingyen videó is jár, amellett, hogy ugye az reklámmentesek a tagság részére ezek a videók, és ezt javaslom, hogyha ilyennel küzd valaki, és ha 4-es szintű tagságot választjátok, akkor az egyéni konzultációt, 1 órás, minimum 1 órás egyéni konzultációt is tartalmaz, ahol mindent is végig tudunk beszélni, és még mindezt a videókat, meg minden egyebet is kapjátok hozzá, de egyébként is lehet más módon is hozzám csatlakozni, nem csak a tagságon, ezért tudtok keresni az egyénileg. Viszont azt el szeretném mondani, hogy én nem vagyok híve az ego erősítő szócséplésnek, tehát amikor valaki azért írogat nekem, hogy ő megosztja a gondolatait, és én megírom, hogy mi lenne a feladat, és utána, vagyis az én véleményem szerint hogy lehetne neki tovább lépni, és akkor csak úgy körbe-körbe megy a saját gondolatai között, az a szócséplés nálam. Én az egyszerűséget kedvelem, talán itt is érződik, hogy nem vagyok ennek híve, és akkor ilyenkor azt úgy, hát nem folytatom tovább, úgyhogy ez lehet az oka időnként, hogy úgy elhallgatok, mert a tettek azok fontosabbak az én szememben, és itt is az lenne a fontos, hogy neki álljunk és tegyünk. És köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ezt a videót is. A következő videóban nézzük az érzelmeket, és azt, hogy hogyan alakul a kapcsolat. Abban is várnak benneteket. Köszönöm a lájkot, feliratkozást, a kommentet, és mondtam, keressetek a leírásban található elérhetőségen, ott van a regisztráció a hétfői elengedés bejelentkezésre, és ami még fontos, hogy az elengedés élőnél hétfőn reggel és hétfőn délután 5-kor is megy még egy visszaigazoló e-mail a megadott e-mail címre, tehát nem tudtok lemaradni, hogyha valamit nem kaptok meg, akkor azt tudjátok figyelni. Köszönöm, hogy itt voltatok, minden jót kívánok nektek, várlak másodikban benneteket, sziasztok!